Ezt beszéltük az előbb mi is. Így van. A kés autók tudod, azok felakadnak. Milyen oldalon lesz ez fönn nektek, Ati? Éppen. Hát amit én teszek fel, az szerintem videóplayerrel lesz. Videoplayer? Aha. Eddig is oda raktam. Ne az ma, azt a kurva, onnan fölment. Hától vízé van nekis perben. Még visszahúzta a lapot is. Per. És azt a küld Amerikából rendelte. Mondtam neki, hogy kérdezze már meg nekem Toyotában bazdunk, mert ilyen 100 béna, ezekben nem kívülről tényleg a Toyotában. Lengetsz boros, kösz. Nem? Jobbra húz, jobbra! Menjetek hátrébb egy picit. Rúgja, gyere még, gyere, húzzó! Megy abban rúgottan csak! Mit csinál itt neki? Kiteri teljesen a farra, kiteri teljesen a kerülő. Jó lesz az! Hagyjuk ki! Semmi gond nincs! Jó van! Gépe!